Nos, hölgyeim és uraim, befejezésképpen egy klasszikus bűvészprodukciót szeretnék önöknek mutatni. Úgy is mondhatnám, hogy ez a mutatvány, ez a bűvész mutatványok szent grálja. Ehhez szükségem van egy pohárra, egy üvegre és 2 hengerre. Először is fogom ezt a 2 hengert, a biztonság kedvéért hoztam egy tartaléküveget, de erre most nincs szükség, ezt ide félreteszem. Szóval, letakarom az üveget, letakarom a poharat. Ha egyet csettintek, a 2 tárgy már is helyet cserél. De ez mind semmi, még ne tapsoljanak, most jön a trükk nehezedik része, most ugyanezt megcsinálom visszafelé is. Egyet csettintek, és ismét itt van az üveg, és ott van a pohár. Köszönöm szépen! Ha esetleg ez így túl gyors lett volna önöknek, akkor megmutatom lassabban, jó? Szóval, letakarom az üveget, letakarom a poharat, egyet csettintek, és már is itt van az üveg, és itt van a pohár. Letakarom az üveget, letakarom a poharat, egyet csettintek, és ismét itt van az üveg, és ott van a pohár. Köszönöm szépen. Bocsánat, egy kicsit kiszáradt a szám, iszom egy portyot. Ja, egészségükre. Hogy tetszik? Hogy tetszik mondani? Most csináljam meg, amikor ital is van benne? Na nézzenek oda. Tessék nekem feladatokat adni. Arra ott van a feleségem. Tudja mit? Próbáljuk meg. Letakarom az üveget, letakarom a poharat, egyet csettintek, és már is itt van az üveg, és itt van a pohár, ahogy tetszett kérni benne az itallal. Egy henger, 2 henger, semmi csalás. Hoztam még egy tartaléküveget. Letakarom az üveget, letakarom a poharat, egyet csettintek, itt van az üveg, és ott van a pohár. 1 henger, 2 henger, semmi csalás. Hoztam még egy tartaléküveget. Az igazán nagy bűvészek ezt a trükköt 1 hengerrel is meg tudják csinálni. Megmutatom hogyan. Erre most nincs szükség, ezt ide félreteszem. Szóval, letakarom a poharat, egyet csettintek, itt van az üveg. Letakarom az üveget, egyet csettintek, itt van a pohár. 1 henger, semmi csalás. Hoztam még egy tartaléküveget. Most pedig ezt a poháritalt eltüntetem. Arra gondoltam, hogy önök könnyebben tudják követni az eseményeket. Jelöljük meg ezt a bal oldalt ezzel a kis piros kendővel. Így. Szóval, letakarom a poharat, egyet csettintek, itt van az üveg. Letakarom az üveget, egyet csettintek, itt van a pohár. 1 henger, semmi csalás. Hoztam még egy tartaléküveget. Kicsit sok a szöveg, de ez azért van, hogy arra figyeljenek, amit mondok, és ne arra, amit mutatok. Hogy önök még könnyebben tudják követni az eseményeket, jelöljük meg ezt a jobb oldalt ezzel a kis fehér kendővel így. Szóval, fehér kendő, piros kendő, pohár, üveg, 1 henger, 2 henger, ez a trükk olyan, mint a Trabant, 2 hengeres. Letakarom az üveget, letakarom a poharat, egyet csettintek, és már is itt van az üveg, és itt van a pohár. 1 henger, 2 henger, semmi csak. Azt hiszem, túl sok üveget hoztam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, remélem tudják követni, mert én már teljesen belezavarodtam. Az lesz a legjobb, hogyha elteszem ezt a 2 kis kendőt, így, és jöhet a zene, jöhet a nagy finálé, jöhet a zene, jöhet a nagy finálé, letakarom az üveget, letakarom a poharat, ha egyet csettintek, a 2 tárgy helyet cserél, de hogyha egyszerre 2 csettintek,
akkor a kendők is visszajönnek, és a biztonság kedvéért ezért hoztam magammal még 2 tartaléküveget. Remélem ezek után még nem gondolják rólam, hogy alkoholista vagyok. Ez csupán üzlet. Viszlát! Hölgyeim és uraim, remélem jól érezték magukat. Köszönöm a tapsaikat, további kellemes délutánt és estét, viszontlátásra!